Sziasztok, majom percek nézők! Ez itt az NBA Makogó. Egy nagyon gyors bejelenteni valom van itt a videó elején, és már nagyjából másfél hete ígérgettem egy NBA podcastet nektek, és azzal az örömteli hírrel szolgáltok, hogy fel van véve, most már megvan, és most már azt is elmondhatom, hogy ki is volt a vendégem. Zümi bácsival, Méhes Gáborral beszélgettem nagyjából másfél órán keresztül arról, hogy egyáltalán milyen érzés 16 éve az NBA-t kommentálni a Sport TV-n. Régmúlt gyönyörű NBA-s pillanatai, meg olimpiai pillanatairól is esett szó, egyáltalán a kosárlabdával való szeretetéről mesélt Zümi, és utána hát természetesen rátértünk, hogy milyen is volt ez a szezon, hogyan élte meg az idei idényt, miben más egyáltalán egyik szezon a másiktól, és hát beszélgettünk a rájátszásról, mit tippeltünk a szezon előtt, mi lett belőle igaz, mi lett belőle nagyon nagy tévedés, úgyhogy egy borzasztóan tartalmas podcastet rögzítettünk, én nagyon-nagyon élvezettel vettem föl, és Zümi tipikusan az az ember, akitől csak tanulni tud az ember, és nagyon-nagyon szerencsésnek érzem magam, hogy mellé ülhetek be időről időre, természetesen az összes kommentátorral így van, akár Ricsit is mondhatnám, akár Harasztjelt is mondhatnám. A lényeg az, hogy Zümi bácsi egy igazi példakép nekem, úgyhogy vele való beszélgetést ma délután, ma este mindenképpen meg fogjátok kapni, keressétek majd a csatornám. Kétféle mérkőzés kimenetelt jósoltam a nyugati konferencia döntő második találkozójára. Az egyik következett be, az egyik tippem az volt, hogy egy ilyen párpontos, nehézkes meccsen fog nyerni a Warriors, ahol lehet, hogy gondban lesznek sokáig. A másik tippem az volt, hogy ugyanazzal a lapos játékkal jön majd elő a Blazers, és egy korai Warriors rohanásra igazából nem tudnak majd válaszolni, és a Dubs elszalad az eredménnyel, és nyernek majd 20-25 ponttal. Örülök, hogy nem ez lett, ugyanakkor a Blazersnek ez volt a meccs, amit meg kellett volna nyerni, és igazából minden összeállt nekik ahhoz, hogy ezt a meccset meg is nyerjék, érzésem szerint. Egy-két dolog hiányzott volna, de összességében nem biztos, hogy kapunk még egy ilyen all-around performance-t tőlük, ahol rengeteg olyan dolog megtörtént, rengeteg olyan dolog klikkelt, ami azt kellett volna, hogy eredményezze, hogy a Blazers nyerjem. Lillardnak és McCollumnak sem volt túlzottan jó estéje, ezt hozzáteltem, mert mind a kettőknek voltak borzasztó nagy momentumai. Amikor McCollum a mérkőzés elején beleállt zsinórban két triplába, amikor Lillard elkezdte azokat a félpálya és tripla vonal között valahol félúton lévő hármasait elengedni, amit mondjuk a Thunder elleni szériában láttunk, és hiányoltunk talán egy picit a második körben, akkor azért azt érezte az ember, hogy a Blazers lehet, hogy meg fogja nyerni ezt a találkozót, mert nagyon-nagyon magabiztosan játszanak a sztárjátékosai. A padról megkapták a segítséget, ami kell a Warriors legyőzéséhez. Ugye hát Seth Curry-től igazából most már valamilyen szinten elvárjuk azt, hogyha ő benn van a pályán, akkor legyen egy-két triplája, de ma talán még fontosabb szerepet kapott, Rodney Hood továbbra sem akar eltűnni, és Myers Leonard is okozott kellemes perceket a Blazers padjáról. Ami engem nagyon meglep, hogy hiába esnek ki a Warriors játékosai, sztárjátékosai, Steve Kerr egyre mélyebbre tud nyúlni a padon, mint hogyha csak extra játékosok jönnének vissza sérülésből. Az, hogy Jordan Bell ilyen komoly szerepet kapjon egy konferencia döntő második mérkőzésén, meg Kevin Looney nyerő ember legyen a padról, arra valahogy én nem számítottam. Az az érzésem kezd lenni, hogy nyilván ahogy divat lett szurkolni a Warriorsnak, sokaknak, új egy picit divat lett utálni a Warriors-t, és én nem tudom, hogy mit kell ahhoz tenni ennek a csapatnak, hogy azzal a tisztelettel kezdjünk el róluk beszélgetni, és most nem a Durant és Cousins féle Warriors-ra gondolok, hanem erről a Warriors-ról, ahol van egy Steph Curry, van egy Klay Thompson, van egy Draymond Green, van egy Steve Kerr, olyan játékosok, akiket a Warriors draftolt, és egy olyan edző, aki igazából amióta leült a székre, azóta sikert sikerre halmoz. Mikor tudunk akkora tisztelettel beszélni róluk, mint
mint a Popovich-féle Spursről. Duncannel, Ginobili-val, Parkerrel. Mikor jutunk el oda, hogy felismerjük, hogy ebben a Warriorsban nem kell utálni a fő karaktereket, mert itt most nincs Durant, itt most nincs Cousins, itt most nem lehet arra fogni, hogy egy összevásárolt sztárcsapatról van szó. Itt most egy Steph Curry van, aki lecsúszott hozzájuk a drafton, egy Klay Thompson van, aki lecsúszott hozzájuk a drafton, egy Draymond Green van, akit a második körben hoztak el. És persze kiegészültek Iguodalával, de ő már nem akkora faktor ebben a Warriorsban, mint volt mondjuk 2015-ben. Nagyon-nagyon-nagyon érdekes ez a szemlélet, amivel nagyon sok helyen találkozom, nyilván természetesen elsősorban az interneten, de ez a széria és ez a két meccs, meg talán a Houston elleni utolsó mérkőzés mutatja azt, hogy ez a Warriors, ez Durant nélkül is, Cousins nélkül is talán a liga legjobb csapata. Curry megint eszméletlen volt, annyiban azért változtattak a védekezésen, hogy most már nem engedték teljesen üres triplákat dobni, hát ez egy nagyon jó hír volt, amit már az első perctől lehetett látni, de most igazából bizonyítja azt, hogy lehet, hogy amikor Durant vele van fönn a pályán, akkor lehet, hogy ő a második opció, és lehet, hogy be tud állni Durant mögé a sorba, de amikor kell, akkor előrukkol egy 37 pontos teljesítménnyel. És egyébként egyetlen egyszer fordult elő az NBA történetében a rájátszásokban, hogy testvérpáros ugyanazon a meccsen ennél több pontot dobott, mint amit Steph és Seth összehozott, míg a King testvérek Albert és Bernard dobott azt hiszem 57 pontot. Nem tudom, hogy lesz-e még egy ilyen meccse a Blazersnek, ahol tudnak vezetni 17 ponttal a harmadik negyedben, idegenben, és amit csinált Curry és Thompson abban a nem is tudom, 3,5 percben, ahol 17 pontos hátrányból csináltak 2-t vagy 3 pontot, pár perc leforgása alatt semmi nem jött össze a Blazersnek, és minden összejött a Warriorsnak. És teljesen mindegy volt ilyenkor, hogy hogyan védekezik a Blazers, mennyire érnek ki a dobójátékosra. Curry és Thompson meggyőződésem, hogy ezekben a szituációkban a gyűrűt azt 6-szor akkorának látja. És teljesen mindegy igazából, hogy mennyire kicsavarva, mennyi védővel az arcukba, egyszerűen ezeket a Momentum 3-asokat úgy dobálják be, mint más az icereket. És emiatt ezt a Warriors-t én soha semmilyen körülmények között nem írnám le. 20 pontos hátrányban se, 30 pontos hátrányból se, mert amire ők képesek ketten, arra nem sokan voltak képesek az NBA egész történetében, és nagyon-nagyon szerencsés csapat a Dubs, hogy két ilyen játékosuk van, akik most már igazából a dinasztiát évek óta alkotják, mert ma megkaptuk azt a verziót, amikor mind a kettőjüknek ilyen megőrült estéje van, és hát ezeken a meccseken aztán tényleg bármit csinálhat az ellenfél. Tudjátok, mi az egészen elképesztő? Hogy szerintem a szériában sem Currynek, sem Thompsonnak nem láttuk még a legjobb meccsét. Szerintem még több van bennük, és még látni fogjuk. Főleg annak tudatában, hogy Durant sérülése a vártnál picit súlyosabb, és egyre jobban tolják a visszatérését. Én azon se lepődök meg, hogyha a konferencia döntőben egyáltalán nem látjuk majd Kevin Durantet, és úgy vannak vele így 2-0-ás előnyben főleg, hogy pihentessük csak, nélküle is meg lesz a továbbjutás. Más mérkőzések lesznek azért Portlandben, tudjuk jól, hogy a Blazers tud vigyázni a hazai pályájára, de azért az nagyon-nagyon sokkolt és meglepett, hogy a harmadik mérkőzésre 2,5 pontos favorit a Trail Blazers. Mivel szolgáltak rá? Tehát az az igazság, hogy jelen esetünkben a Warriors egyetlen csapat ellen sem tenném underdognak, és miután ők 7,5 pontos favoritok voltak otthon, hogyan lehetnek 2,5 pontos underdogok idegenben? Egyszerűen... Na mindegy, látjuk majd, elképzelhető, hogy a Blazers nyer a harmadik találkozón, nem mondom azt se, hogy nem lesz 2-2, de látva, hogy mire képes ez a csapat Durant nélkül is, nekem az az érzésem, hogy ebbe a szériában jobban benne van egy 4-0, mint egy 2-2. Kommenteljétek be, hogyha nem értetek egyet. Ne felejtsétek el, hogy ma délután per este jön tehát a podcast Mélyes Gáborral. Baska csatornáján továbbra is megtaláljátok a keleti konferencia döntő mérkőzéseinek elemzését. A nyugati harmadik mérkőzés ugye szombatról vasárnapra lesz megrendezve élőben,
kommentáljuk majd, azt hiszem Faragó Ricsivel leszek, és nézhetitek majd élőben magyar kommentárral találkozót. Lehet, hogy egy picit másmilyen elemzés lesz majd utána, nem tudom, hogy ott helyben rögzitek-e valamit, vagy megpróbálok aludni, és utána felkelve videózok, ezt majd még kitalálom, de lényeg, hogy lesz valamilyen kibeszélő a harmadik meccsről is. Ne felejtsetek el a csatornámra feliratkozni. Mára megköszöntöm a figyelmet, Maka volt.